8. Coca-Cola testébresztő fitness napon szokás szerint a Body and Mind teremben találkozhatok majd velem, dinamikus jogaórát fogok tartani. Abban lesz talán egy kicsit más most ez az óra, hogy a tavaszra való tekintettel egy kicsit több energiát szeretnék belevinni, kicsit dinamikusabb, kicsit energikusabb, kicsit erőteljesebb órát szeretnék nektek tartani. A dinamikus jogáról esetleg, aki még nem próbálta, annyit elárulhatok nektek, hogy abszolút a klasszikus és tradicionális jogászhonákat használjuk, tehát ez az alapja az órának, és ezeket vegyítem én a gerincedzésnek, esetleg pilátesznek egyes gyakorlataival, és ebből egy nagyon izgalmas, nagyon kreatív, nagyon sokszínű jóga gyakorlás kerekedik ki. Sokkal erősebben szeretném megdolgozni a comb és farizmokat, a karizmokat, olyan ászanákat fogok összeválogatni, amik nem csak a gerinc egészségét szolgálják, hanem sokkal inkább szeretnék most rámenni az erőfejlesztésre, az erőálló képesség fejlesztésre. Úgyhogy várlak titeket szeretettel!